Az Nvidia részvényért most nagyjából 33-szor annyit fizetsz, mint amennyi profitot egy év alatt termel, de ettől még nem biztos, hogy drága, és pont ezt magyarázza el a paper elmutató. A képlet egyszerű. Elosztod a részvény árát az egy részvényre jutó éves nyereséggel, az Nvidia esetében ez $219 osztva 6,56 dollárra, ami körülbelül 33. Ez azt jelenti, hogy $1 éves nyereségért 33 dollárt fizetsz, vagy másképp nézve a mai profit szinten 33 év alatt termelné ki a részvény az árát. De mielőtt tovább megyünk, ha szereted az ilyen befektetési sztorikat, csatlakozz a zárt Telegram csatornámhoz, link a leírásban, és iratkozz fel azon a platformon, ahol most ezt a videót nézed. A legfontosabb dolog viszont az, hogy a paper önmagában semmit nem jelent. Mindig viszonyítani kell. Az Nvidia saját 10 éves mediánja 52 körül van, tehát a mostani 33-as érték a saját történelméhez képest alacsony. A technológiai szektor átlagával nagyjából egy szinten van, és ha a következő évre várt nyereséggel számolsz, a mutató 22 közelébe csökken, vagyis a piac azt árazza, hogy a profit tovább fog nőni. Két csapdát viszont érdemes megismerni. Veszteséges cégnél a paper értelmezhetetlen, mert nincs mihez viszonyítani, ciklikus iparágaknál pedig pont fordítva működik, mint gondolnád. Ott az alacsony paper gyakran a ciklus tetejét jelzi, nem pedig az olcsóságot. Ezt a mutatót minden komolyan felületen amúgy megtalálod, én az eToro-n szoktam nézni, hogyha akarsz regisztrálni a platformon és támogatni a csatornát, a linket megtalálod a leírásban és a profilomban is.